nach Rente gegangen, da war schon ganz überrettet. Aber das ganze Leben hatte nur eine Arbeit. Wie war die Das war eine Schule da. Weil damals war, als ich klein war, die Schule groß, damals nicht koeduziert. Das war eine A következő megálló Polozsítés. Kedves utasaink! A BKK járatain csak érvényes jeggyel vagy bérlettel utazhatnak. A járművezetők és a jegyellenőrök közfeladatot ellátó személyek, akik az utazás teljes ideje alatt ellenőrizhetik a jegyeket vagy a bérleteket. Köszönjük, hogy utazásukhoz a BKK-t választották. Und hier, damals hier unten war Kindergarten. Aber jetzt ist die Schule und alles. Das ist ein Zweig. Das ist eine Grenzenstraße. Das heißt diese Gebiet heißt oben. A következő megálló Kattényi Mártírok parkja. Hier damals eine Kino. Als die Kinder immer hier waren. Újlaki mozik.